Nos. Ettől a ponttól ez a nagyobb ív, ez 160 fokot zár be. Innen lett kivágva a darab. Azóta megszűnt a trafómelegedés, amiről panaszkodtam a lapon. Horgás irány ugye az erre van. Mikor ide az optokapuba beszalad ez a telerész, és eljut ide erre a pontra, akkor adja a sziklát. No. Akkor most légy szíves, add rá a gyújtást, azt rúgd be. Hát egy rendkívül